Álljunk meg egy percre. Ez a versek perce. Minden korosztálynak minden nap a Williams televízió csatornáján. Szalai Borbála, Csacsi. Nőtt a csacsi, növekedett, nagy csacsivá cseperedett. Azt mondta az anyukája, beíratlak iskolába, tanulj, fiam, okosodjál, lusta szamár, ne maradjál. Így került az első B-be csacsi család csemetéje. Vettek neki könyvet, írkát, kalamáris, tollat, tintát, táskát is, egy szép nagyot, abba mindent bepakolt. Reggelenként útnak eredt a nagyfülű csacsi gyerek. Sietett, hogy idejében ott legyen az első B-ben. Gondtalanul nyargalászva ment mindig az iskolába. Hátán vitte tudományát, a hatalmas teli táskát. Mert a csacsi úgy gondolta, a tudományt abban hordja. Teltek, múltak napok, hetek, a sok kicsi elsős gyerek az ABC-t megtanulta, már az egyszer egyet fújta. A csacsi meg minden este a könyvét feje alá tette, azt hitte, a tudománya így vándorol kobakjába. Tanulni víz nem volt kedve, sose tudta, mi a lecke. Ül csak ült a szamárpadban, kalimpált a füle nagyban. Csacsi család fiacskája az első B-t többször járta. Tudományra így sem rakadt, bizony jó nagy szamár maradt. Szalai Borbála, legyen öröm a tanulás. Hangosabbak az utcák, gyerekektől népesek, valahogy még a nap is szebben ragyog, fényesebb. Izgatottan várt a napra minden kezdő kisdiák, az iskola előttük is kitárjam a kapuját. Megtanulnak betűt vetni a tétova kiskezek, csengő, bongó, szép szavakkal telnek majd a füzetek. Ma, mikor útnak indul a sok kicsi iskolás, kívánjuk, hogy öröm legyen számukra a tanulás.